Szabadság, egy kimért lépés a napküszöbén, táv, mit szerényen kimért pontos közünk, a remény. Aki jól lép, messze lát, a földön is körülér, el nem hagyja faluját, mégis határtalan él. Ha a rét és ház között ott van, megnől a haza, ott lebeg a fák fölött, viszi égi zászlaja. Annak, aki igazát testvér szellemben lelte meg, otthon az egész világ, igaz otthon, szívmeleg. Az élet arra jár, amerre a haladás. Mit számít, ha kiabál a félemlítő pakolás? Tartós idő bajnoka, egyetemes névtelen, az emberiség sava, kenyér minden tenyéren. Só, mindig erős ízű, igazságból sült cipó, ember, tiszta, egyszerű, jogát meg nem tagadó, rástalan eget akar, rémkép nélküli valót. 1956. október 23-án, 67 évvel ezelőtt robbant ki a magyar forradalom és szabadságharc, amelynek emléke előtt Tolna vármegye szerte tisztelektek. Tolnán a Szent István Katolikus Gimnázium diákjai adtak látványos és egyben elgondolkodtató műsort a helyi kulturális központban. Az előadást követte Appelszófer Ágnes polgármester ünnepi szónoklata. A történelem kezdete óta nincs még egy nap, mely világosabban mutatná az ember csillapíthatatlan vágyát a szabadság iránt, bármi kicsi is a siker esélye, és bármi nagy az áldozat, amit követel. Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves ünneplő közönség! A forradalom már a saját korában történelmet írt. Kennedy elnök 1956-ban fogalmazta meg fenti gondolatait a magyarországi eseményekről. 1956. október 23-a örökké élni fog a szabad emberek és nemzetek emlékezetében. Ez a nap a bátorság, az öntudat és a győzelem napja volt. 1957-ben Albert Camus a Magyarok vére című írásában ezt írta a magyar forradalom jelentőségéről. A legázolt és bilincsbe vett Magyarország többet tett a szabadságért és az igazságért, mint bármelyik másik nép az elmúlt 20 esztendőben. Ahhoz, hogy azt a történelmi leckét megértse a fület betömő, szemét eltakaró nyugati társadalom, sok magyar vérnek kellett elhullania, és ez a vérfolyam már alvad az emlékezetekben. Nyomorúságuk, láncaik és száműzöttségük ellenére királyi örökséget hagytak ránk, melyet ki kell érdemelnünk, a szabadságot, amelyet ők nem nyertek el, de egyetlen nap alatt visszaadták nekünk. Vajon mi a szabadság korának gyermekei tudjuk, hogy milyen nagy dolog a szabadság? Vajon mi, akik szabadon választunk magunknak vezetőket egy szabad hazában, értékeljük az 56-os hősök által reánk hagyott örökséget? Amikor minden esztendőben erre a fényes napra, október 23-ra emeljük a tekintetünket, azért tesszük, mert tudnunk kell, mert éreznünk kell, hogy ilyen királyi örökség a szabadság. Kiemelte, október 23-ának az üzenete nagyon egyszerű, a győzelem, a szabadság győzelme. A szabadság győzelme a vereségben. Amikor október 23-án az egyetemisták Pesten az utcára vonultak, nagyon gyorsan kiderült, hogy a rendszer, amelyet a hazugság és az erőszak drótozott össze, a szabadság és a bátorság előtt kártyavárként tömlik össze. Kicsi, henenyészve felszerelt felkelő csoportok bemutatót tartottak a szovjet különleges hadtestnek az utcai harcok miben létéről. És csak ha rövid időre is, de ki tudták kényszeríteni a fordulatot. Az egész országot a szabadság levegője járta át. Egy szempillantás alatt kiderült, mit is akar valójában a magyar nemzet. Lapok alakultak, civil szervezetek nőttek ki a földből, és a pártok is újrakezdhették demokratikus működésüket ott, ahol a kommunista diktatúra abba hagyatta velük. November 4-én hajnalban, amikor megdördültek a fővárost ostromló páncélosok ágyúi, és a felkelők viszonozták a tüzet, úgy tűnt, hogy minden elveszett. Elveszett a maga kézzel fogható valóságában.
Az utcákat néhány óra elteltével kiégett páncélosok és halott felkelők borították, és a feltépett macskaküveg között egy idegen hatalom zsoldosai járőröztek. Aztán megindult minden a konszolidáció útján. A zsarnokságot jelképező és a napokkal korábban aláhullott vörös csillagok rövidesen visszakerültek a helyükre. A falvakban újraindult az erőszakos TS-szervezés, a rádióban és az újságokban a hazugság áradat, a felkelő hősöket köztörvényes bűnözőként emlegették, és kíméletlenül leszámoltak velük. A hatalom mindent megtett azért, hogy október 23-át és a szabadságot az emberek elfelejtsék. A polgármester úgy fogalmazott, hogy bár évtizedekig úgy hihettük, az 1956-os forradalom és szabadságharc elbukott, valójában mégis győzött, hiszen belőle fakadt a rendszerváltozás, és ma is szívünkben hordozzuk eszményeit. Az 1956-os magyar forradalom és szabadságharc mindössze 12 napig tartott, mégis megrengette a világot. Megroppantotta a II. Világháború után a nagyhatalmak által létrehozott berendezkedést, és leleplezte a szovjet típusú terrorrendszerek kegyetlen valóságát. A világ egyszer s mindenkorra kiózonodott a kommunista illúziókból. 1956. októberében a magyar nemzet bebizonyította, hogy képes sorsát saját kezébe venni. A forradalomban a hosszú évekig elfojtott elkeseredés és harag tört a felszínre. A spontán felkelésből forradalom lett, és miután a szabadság előfeltétele a nemzeti függetlenség visszaszerzése volt, szabadságharccá vált. 67 évvel ezelőtt az egész világ Budapestre figyelt. Ez a szűk két hétben szorított élet-halál harc mindenki számára nyilvánvalóvá tette, hogy a magyarok szabadságharca az akkori nagyhatalmi erőviszonyok között nem kaphatott esélyt. A pesti srácok halált megvető bátorsága azonban így is gyógyíthatatlan sebet ejtett a kommunizmuson, és megrendítette a szovjet birodalmat. 1956. október 23-án élt a magyarokban a remény, hogy létezik egy másik, egy szabad, független és gyarapodó Magyarország, ahol az emberek nem rettegnek a besúgástól, hanem bizalommal fordulnak egymás felé. Nem az irigység, hanem a másik ember sikere feletti öröm, nem az osztályharc, hanem a szeretet tölti el a lelkeket. Hosszú harc volt ez, és évtizedekig úgy hittük, elbukott. És talán azt is gondoltuk róla felesleges, sőt, egyesek szerint szégyelnivaló is, de végül 34 év múltán, a szovjet hódoltság megszűnésekor, Magyarország újjászületésekor beteljesedett Márai Sándor versének jóslata: angyal, vidd meg a hírt az égből, mindig új élet lesz a vérből. A polgármester beszéde után az emlékezők a hősök terére vonultak, ahol az intézmények, pártok, társadalmi szervezetek képviselői koszorút helyeztek el az 56-os emlékműnél.